Az imádság megmozdítja annak a kezét, aki az egész világot irányítja. Nagyon szeretem ezeket a műsorokat, amelyek az imáról szólnak. Ezekben az adásokban gazdag, tartalmas időt töltöttünk együtt, és remélem ti is legalább annyira élveztétek, mint én. Szóljatok a barátaitoknak is erről az új műsorról, Manna a Mennyből című programról. Örülök, hogy az imádsággal kezdtem, mert ma óriási szükség van arra, hogy megtanuljunk helyesen imádkozni. A tanítványok ezt kérték az Úrtól a Lukács 11:1-ben. Uram, taníts minket imádkozni! Ma az egyház legnagyobb szüksége az imádság. Uram, mutasd meg, hogyan imádkozzunk, és hogy mennyire szükségünk van erre. Tegnap arról beszéltem, hogy az ima képes megváltoztatni Isten tervét. Az imádság nem változtatja meg a proféciát. A profécia az megalapozott. Ez az Isten írott igéje, ami örökre rendíthetetlen, bár Isten sokszor választási lehetőséget ad. Ha látja a te állapotodat, és azt mondja, rendben, most ez és ez fog történni veled, de mikor imádkozol, Isten meggondolja magát, ahogyan Ninivével is tette, és ahogy Izraellel is tette, meg ahogyan Ezékiással is tette, úgy, ahogy a történelem során cselekedett. De ezt-azt írásra kell alapoznunk. Kezdjük Jónás könyvével. Nézzük meg az első fejezetet. Tegnap már érintettük ezt a részt, de ma szeretnék mélyebben tanítani róla. Ezekben a műsorokban már beszéltem az imádság hiányáról és arról, miért nem imádkoznak az emberek, és milyen következményei vannak az ima nélküli életnek, illetve az imádság eredményeiről. Ez egy hatalmas téma. Lehetetlen néhány adásban teljesen feldolgozni. Ezen a héten és az egész jövő héten is az imádságról fogok tanítani. Utána pedig a kenet működéséről lesz szó. Ne maradjatok le erről az erőteljes tanításról. Jónás könyve első fejezet. Az első vers szerint így szól az Úr igéje, Jónáshoz, az Amita fiához. Kelj föl, menj Ninivébe, a nagyvárosba, és kiálts ellene, mert gonoszságok felhatolt elémbe. Jónás azonban elmenekült az Úr elől, elnyelte a nagy hal, a hal gyomrából imádkozott, Isten pedig megszabadította. Ezután a harmadik fejezetben másodszor is szólt hozzá az Úr szava. És lőn az Úrnak szava Jónáshoz másodszor is mondván. Kelj föl, menj Ninivébe, a nagyvárosba, és hirdesd néki azt a beszédet, amit én parancsolok neked. És felkel Jónás, és elment Ninivébe az Úr szava szerint. Ninive pedig nagy városfala Istennek, 3 napi járóföld, és kezdte Jónás bemenni a városba egy napi járóra, és kiállta és mondta, még 40 nap, és elpusztul Ninive. Nos, ez volt Isten terve. Isten azt mondta, menj, és ezt mondd meg nekik. De tudjuk, hogy közben megtértek. A 6. vers, és eljut a beszéd Ninive királyához, és felkel királyi székéből, és leveti magáról az ő királyi ruháját, és zsákba borítkozik, és üle a porban. És kiáltanak és szólának Ninivében a királynak és a főembereinek akaratából mondván. Emberek és barmok, ökrök és juhok, semmit meg ne kóstoljanak, ne legeljenek és vizet se igyanak, hanem öltözzenek zsákba az emberek és barmok, és kiáltsanak az Istenhez erősen. Tehát imádkoztak, és figyeld meg, mi történik. És látta Isten az ő cselekedeteiket, hogy megtértek az ő gonosz útjaikról. És megbánná az Isten azt a gonoszt, amelyről mondá, hogy végrehajtja rajtuk, és nem hajtá végre. Tehát Isten ezt mondta Jónásnak, menj, mondd meg nekik, hogy el fogom pusztítani a városukat. Menj, mondd meg nekik, az a tervem, hogy elpusztítom a városukat. De ők imádkoztak, és ez mindent megváltoztatott. Most menjünk a 2 Mózes 32-höz.
Íme egy másik példa Isten igéjéből. Az első verstől kezdve azt mondja, mikor látta a nép, hogy Mózes késik a hegyről és leszállani, egybegyűle a nép Áron ellen, és mondá néki, kelj föl, csinálj nekünk isteneket, kik előttünk járnak, mert nem tudjuk, mi lett dolga ama férfiúnak, Mózesnek, aki minket Egyiptom földéből kihozott. Azt mondták, nem tudjuk, hogy mi történt vele. Ő a hegyen van, de mi történik? Csináljatok nekünk isteneket, építsetek nekünk borjút. A második vers azt mondja, és mondja nekik Áron, szedjétek le az aranyfüggőket, amelyek a feleségeitek, fiaitok és lányaitok fülein vannak, és hozzátok én hozzám. Leszedi azért mind az egész nép az aranyfüggőket füleiről, és elvivék Áronhoz. És elvevé kezükből az alakítá azt vésővel, és csinálja abból öntött borjút. És így szóltak. Most jól figyelj! Ezek a te isteneid, Izrael, akik kihoztak téged Egyiptom földéről. Azt mondták, a borjú, ami Istenünk, és ezt a nevet adták neki, hogy Jehova. Nos, Isten igéje azt mondja a 7. verstől kezdve, szóla pedig az Úr Mózesnek, eredj, menj alá, mert megromlott a te néped, amelyet kihoztál Egyiptom földéből. Isten eddig a pillanatig így mondta, az én népem, az én népem, az én népem. Most már azt mondja, ők a te néped, Mózes. Azt mondja, te menj és mondd meg a népednek, Isten már megváltoztatta a véleményét, megváltoztatta a tervét, eldöntötte, hogy elpusztítsa őket. És bebizonyítom neked Isten igéjéből. Azt mondta, hamar letértek az útról, amelyet parancsoltam nékik, borjuképet öntöttek maguknak, azt tisztelik és annak áldoznak, és azt mondják, ez a te Istened Izrael, aki kihozott téged Egyiptom földéből. Mondta ismét az Úr Mózesnek, látom ezt a népet, bizony kemény nyakudé. Azért hagy békét nékem, hadd gerjedjen föl haragom ellenük, és töröljem el őket. Téged azonban nagy néppé teszlek. Azt mondta, Mózes, elegem van, el fogom pusztítani Izraelt, és belőled nagy nemzetet csinálok. Ez volt Isten terve. Ez volt az ő fejében, ez volt az, amit tenni akart. A 11. vers annyira erőteljes, de Mózes esedezék az Úrnak az ő Istenének színe előtt. Lásd, milyen erőteljes az ima. De Mózes esedezék az Úrnak az ő Istenének színe előtt mondván, miért gerjedne, Uram, a te haragod néped ellen, amelyet nagy erővel és hatalommal kézzel hoztál valaki Egyiptom földéről. Most Mózes azt mondja, Uram, nem, ők nem az én népem, ők a te néped. Uram, és az imában elkezdi megváltoztatni Isten az elhatározását. A 12. vers, miért mondanák az egyiptomiak mondván, vesztükre vivé ki őket, hogy elveszítse a hegyek között, és eltörölje őket a föld színéről? Múljék el a te haragod tüze, és bánd meg ezt a néped ellen való veszedelmet. Gondold el, hogy egy ember mondja ezt Istennek. Emlékezzél meg Ábrahámról, Izsákról és Izraelről. Emlékezteti őt a szövetségről Ábrahámmal, Izsákkal és Jákobbal. A te szolgádról, kinek megesküdtél te magadra, mondván néki. Megsokasítom a te magadat, mint az égnek csillagait, és azt az egész földet, melyről szóltam, a ti magotoknak adom, és örökségül bírják azt örökre. És ezt imádom. Olyan gyönyörű ez a vers. És megbánta az Úr azt a veszedelmet, melyet akart vala bocsátani az ő népére. És ha odalapozol az 5 Mózes 9. fejezetéhez, látni fogod, hogy Isten már azt is elhatározta, hogy elpusztítsa Áront ott. De Mózes imádkozott érte. És amikor Mózes imádkozott, Isten megkímélte Áront. Most az 5 Mózes 9. fejezetének 11. versétől kezdem olvasni. És mikor a 40 nap és 40 éj elmúltával átadá az Úr nékem a 2 kőtáblát, a szövetségnek tábláit, akkor mondja az Úr nékem, kelj föl, hamar menj innen alá, mert elvetemedett a te néped, akit kihoztál Egyiptomból. Hamar eltértek az Úrtól, amelyet parancsoltam vala nékik,
öntött bálványt készítettek maguknak. Ismét szól a nékem az Úr, mondván, láttam-e népet, és bizony kemény nyakú nép ez. Hagyj békét nekem, hadd pusztítsam el őket. Újra megismétli az egészet, ami a 2 Mózes 32-ben történt, de nézd meg, mit mond. A 19. vers. Mert félek a haragtól és búsulástól, amellyel ti reátok, úgy megharagudott az Úr, hogy el akar pusztítani titeket. Mózes azt mondta, féltem az Úrtól. Olyan haragos volt, hogy féltem tőle, és meghallgatott az Úr engem akkor is. Isten olyan haragos volt, hogy Mózes azt mondta, félt Istentől. De most azt mondja, hogy imádkozott, és az Úr meghallgatta. És az Úr olyan mérges volt Áronra, hogy el akarta pusztítani. Ezt írja. Az 5 Mózes 9-20-as vers. Áronra is igen megharagudott az Úr, és el akarta őt is pusztítani, de ugyanakkor imádkoztam Áronért is. De Isten meggondolta magát, megbánta azt, amit Izraellel és Áronnal akart tenni. Hogy bebizonyosodjon az ima ereje, drága Istenem, ez lenyűgöző, hogy az ima így meg tudja változtatni Isten elhatározását, ilyen módon az imán keresztül. Ez az, amit a Biblia mond. Úgyhogy emlékezz, ha még csak most kapcsolódtál be, az imáról és az ima erejéről tanítok. Egész héten erről tanítok. És azt akarom mondani, hogy az ima nem változtatja meg a proféciát. A profécia megalapozott, de az ima meg fogja változtatni Isten határozatát bizonyos dolgokban. Nézd meg az Ézsaiás 38-at az első versről az 5-ösig. Azon napokban halálos betegségben esik Ezékiás, és eljött hozzá Ézsaiás Ámos fia, a próféta, és mondta neki, ezt mondja az Úr, rendeld el házadat, mert meghalsz, és meg nem gyógyulsz. Azt mondta, meghalsz, és nem fogsz élni. És Ezékiás arccal a falnak fordulván könyörge az Úrnak, és mondta, ó, Uram, emlékezzél meg arról, hogy én előtted jártam igazságban és egész szívvel, és hogy ami jó előtted, azt műveltem. És sírt Ezékiás keservesen. És lőn az Úr beszéde Ézsaiáshoz mondván, menj el és mondd Ezékiásnak, így szól az Úr, Dávidnak, atyádnak Istene. Hallottam imádságodat, láttam könnyeidet, íme még napjaidhoz 15 esztendőt adok. Nos, ha ezt a királyokban olvasod, Ézsaiás még ki sem ment a házból, amikor Isten szólt hozzá. Még ki sem ment a palotából, amikor Isten azt mondta, menj vissza és mondd meg a szolgámnak, Ezékiásnak. Isten gyorsan válaszolt, mivel imádkozott. Tehát láthatjuk Jónást, Isten azt mondta, menj, mondd meg nekik, mondd meg Ninivének, hogy el fogom pusztítani őket. Ők imádkoztak, és Isten azt mondta, rendben, nem fogom megtenni. Isten azt mondja Mózesnek, el fogom pusztítani Izraelt, és belőled nagy nemzetet csinálok. Ő imádkozott, és Isten megváltoztatta az elhatározását. Azt mondja Ézsaiásnak, menj, mondd meg Ezékiásnak, hogy meg fog halni. Készítse föl magát. Ő imádkozott, és Isten meggondolta magát. Az Úr szava kijelenti a Jakab 5-ben, hogy igen hasznos az igaznak buzgóságos könyörgése. Megtennéd, hogy odalapozol? Mert az nagyon fontos, hogy lássuk, mit mond Isten igéje. Tehát, ez a Jakab 5. fejezete, és kezdjük a 16-os verssel. Valljátok meg bűneiteket egymásnak, és imádkozzatok egymásért, hogy meggyógyuljatok, mert igen hasznos az igaznak buzgóságos könyörgése. Illés ember volt, hozzánk hasonló természetű, és imádsággal kéri, hogy ne legyen eső, és nem volt eső a földön 3 esztendeig és 6 hónapig. És ismét imádkozott, és az ég esőt adott, és a föld megtermi az ő gyümölcsét. És most azt mondja, atyám fiai, hogyha valaki ti köztetek eltévejedik az igazságtól, és megtéríti őt valaki,
Tudja meg, hogy aki bűnös térít meg az ő tévegő útjáról, lelket ment meg a haláltól és sok bűnt elfedez. Most az imádság erejéről beszélünk itt. Az ima olyan erős, hogy meg fogja változtatni Isten határozatát bizonyos dolgokban. Most mielőtt ma búcsút mondok, odalapoznál az Ézsaiás könyvéhez? Mindenki jöjjön velem az Ézsaiás könyvéhez. Ennél sokkal több minden van az imával kapcsolatban. Valójában a jövő héten is fogok még ezzel foglalkozni, és sok mással is. Igazából, amikor az imáról van szó, csak a felszínt kapargatjuk. Ézsaiás 52. Kérlek, gyere velem az Ézsaiás 52-höz. Nézd meg, mit parancsol ma nekünk az Úr. Nos, ez a menny parancsa. Emlékezz arra, mit mondtam. Az ima megmozdítja annak a kezét, aki az egész világot mozgatja. Valójában az ima nem a hegyeket mozgatja meg, az ima Istent mozdítja meg, és csak ő tudja megmozdítani a hegyeket. Ezt most elmondom neked. Ebben milyen erő van. Az ima megmozdítja Istent, Isten pedig megmozdítja a hegyeket. De szeretem azt a tényt, hogy az ima megmozgatja Istent, ez hatalmas. Most Ézsaiás 52. Nézd meg, mit mond, és imádkozom, hogy át tudjam adni ezt a hatalmas tanítást ebben a hátralevő pár percben. Serkenj föl, öltöz fel erősségedet, Sion, öltözzél föl ékességed ruháiba, Jeruzsálem szent város. Isten azt parancsolja neked és nekem, hogy ébredjünk föl. Ez azt jelenti, imádkozzunk. Azok az emberek, akik alszanak, imádság nélküli emberek. És van egy nagyon-nagyon érdekes dolog az Új Szövetségben, amikor Péter aludt Gecsemánéban, Jézus Simonnak nevezte, ami nádat jelent. Tehát amikor az emberek alszanak, Isten nádszálszerű gyengeségnek fogja nevezni őket. Már megváltoztatta a nevét, és azt mondta, te Péter vagy, de alvás közben még mindig a nád Simon volt, akit elfújt a szél. Mindenható Isten hív téged, hogy ébredj, és eljött az idő. Öltözzél föl ékességed ruháiba. Amikor imádkozol, igazságosságot öltözöl föl. Az ékességed ruhái azok az igazságosságok. Mert nem lép be te beléd többé, körülmetéletlen, tisztátalan. Milyen erőteljes. Csak az ima fog megszabadítani a tisztátalan környezettől és a tisztátalan barátaitól. Jöjj ki közülük, és légy elkülönítve. Azt mondja az Úr, ezt nem tudod megtenni, amíg nem imádkozol. Azok az emberek, akik hitetlenekkel vannak közösségben, azért vannak hitetlenekkel közösségben, mert nincs ima a szívükben, mert az ima megítél téged és kivezet. Csak az ima fog arra késztetni, hogy szent életet élj. Azt mondja, ébredj föl, és vegyél erőt. Gondolj bele, hány ember gyenge, és képtelen szembenézni az ördöggel, vagy legyőzni a bűnt az imádság hiánya miatt. Tehát azt mondja, öltöz föl az erőt. Az ima erőt ad neked a bűn, az ördög és a világ ellen. Öltözzél föl ékességed ruháiba. Igazságban élhetsz, amikor imádkozol. És aztán azt mondja, a tisztátalan nem lesz köztetek, amikor imádkozol. Amikor imádkozol, a Zsoltárok 119, kérlek, gyere velem nagyon gyorsan a Zsoltárok 119-hez, és nézd meg, mit mond. Azt mondja, amikor imádkoznak, nem cselekszenek hamisságot. Ha hatalmat akarsz a bűn fölött, az Isten igéje világosan kijelenti, hogy imádkoznod kell. Áldottak, akiknek útjá fedhetetlen, akik az Úr törvényében járnak. Áldottak, akik megőrzik az ő bizonyságait, és teljes szívből keresik őt, és nem cselekszenek hamisságot, az ő útjaiban járnak. Amikor imádkozol, nem fog semmi gonoszságot elkövetni. Most vissza az Ézsaiás 52-höz. Rázd ki magad a porból, kelj föl, ülj föl Jeruzsálem. Old ki magadat, nyakad bilincseiből, Sion fogoly leánya. Ez csodálatos. Rázd ki magad a porból, csak azok, akik imádkoznak, tudnak kijönni a pusztulásból. Ha a pusztulás van az életedben és körülötted, imán keresztül ki tudsz belőle jönni, kelj föl és ülj fel, tudsz pihenni. Az ülés azt jelenti, hogy végeztél, befejezted és pihensz. Az ima nyugvást ad, old ki magad nyakad bilincseiből, Sion fogoly leánya. Old le magadról, a nyakadról a kötelékeket. Vannak emberek, akik most néznek, és a sátán rabságában vannak, mert nem imádkoznak. Az imádság hiánya az életedben elnyomást és rabságot hozott. Emlékszel azokra a napokra, amikor szabad voltál?
Azért volt, mert régen imádkoztál, de elfelejtetted, hogyan kell imádkozni, és azok az ördögök visszajöttek, és most erősebbek, mint akkor voltak. Itt az ideje, hogy visszamenj a térdeidre is, és hosszabb időt tölts most Istennel, hogy kijöjj ebből a pusztulásból. Azt mondja, kelj föl, jöjj ki porodból, jöjj ki a pusztulásodból, jöjj ki a lélekbeli rabság helyéről, jöjj ki. Drága Istenem, érzem a kenetet, miközben beszélek. Hallgassd ezt, ez valami, amire valakinek nagyon kétségbejtően szüksége van. Old ki magadat nyakad bilincseiből, Sion fogoly leánya. Old le magadról, a nyakadról a kötelékeket. Az ördög néhány embert úgy vezet, mint a kutyákat láncol. Ha nem imádkoznak, ez történik velük. Az ördög vezeti őket. Hogyan engedheted meg ezt? Hogyan engedhetik az emberek, hogy ez megtörténjen az életükben? Nem. Itt az idő, hogy felkelj a porból, amiben voltál. Itt az idő imádkozni és keresni az Urat. Itt az idő, hogy felszántsátok azt a kemény talajt az életetekben, és vessetek el magatokban az igazságosság magját. Itt az idő, hogy keresd az Urat, mondja Hóseás, és szánts fel azt a földet, ami olyan kemény volt, ahol Isten igéje nem tudott áthatolni, hogy el legyen vetve. Mert így szól az Úr. Ti ingyen eladtátok magatokat. Wow! Azok az emberek, akik nem imádkoznak, eladják magukat az ellenségnek. 4. vers, mert így szól az Úristen. Egyiptomba ment talán népem először, hogy ott bújdossék, és azután a Szíria nyomorgatta őt ok nélkül. Ez történik, amikor nem imádkozunk. 5. vers, és most mit tegyek itt, szól az Úr, hiszen népem elvitetett ok nélkül, és a rajta uralkodók újonganak, szól az Úr, és nevem szüntelen minden nap gúnyoltatik. Ez történik, amikor az emberek nem imádkoznak. De gondold el, mi történik, amikor imádkozol. Az ellenkezője. Az ellenkezője fog történni, amikor imádkozol. Amikor imádkozol és ébren vagy, felöltözöl ékességed ruháiba és szent életet élsz. Amikor imádkozol, kijössz a tisztátalanok közül és a mocskos helyekről. Amikor imádkozol, lerázod magadról a pusztulás porát. Amikor imádkozol, le fogod venni a kötelet a nyakadról. Amikor imádkozol, többé nem adod el magadat. Amikor imádkozol, az asszírok, az ellenség többé nem fog elnyomni. És amikor imádkozol, abba hagyod a nyűszítést, és elkezded dicsérni az Urat. Nos, ez történik, amikor imádkozunk. És még sok más is dicsőség az Istennek mindörökké és mindörökké.